Tudtátok, hogy nekem soha nem volt Barbie babám? És nem csak azért, mert a 80-as években Magyarországon kommunizmus volt, és nem igazán volt Barbie. Nem. Egyszerűen nem szerettem babázni. Sziasztok! Petra vagyok, az Easy Hungarian-től, és arról fogok most beszélni, hogy milyen játékokkal játszottunk, amikor én gyerek voltam. Ha szeretnél többet olvasni a játékokról, arról, hogy miért játszunk, miért fontos a játék az életünkben, hogyan született a Barbie baba, mikor kezdtünk lottózni, stb. Ha szeretnél ilyen érdekes témákról olvasni, magyarul, könnyen magyarul, akkor gyere az Easy Hungarian magazinba, és ha szeretnél beszélgetni is ezekről a témákról, akkor gyere az Easy Hungarian klubba, patreon.com/Easy Hungarian. Szóval gyerekkoromban nem nagyon voltak Barbie babák, mert a 80-as években voltam gyerek, és akkor Magyarországon kommunizmus volt, és nem voltak olyan játékok, amik Nyugat-Európában vagy Amerikában népszerűek voltak. Általában nem voltak olyan játékok, néha igen, de nem nagyon emlékszem, hogy valakinek volt Barbie babája. Nekem sem volt, de nem is nagyon szerettem a babákat, és emlékszem, hogy kicsit később a hugomnak és nekem volt két nagy babánk. Tehát nem olyan kicsi babák, mint a Barbie, hanem nagy babák voltak, és ezeket szerintem a Szovjetunióból kaptuk talán, és én nem emlékszem, de a családom szerint az én babámnak levágtam a haját. Nem tudom, hogy miért. Biztos azt gondoltam, hogy fodrász vagyok, és lehet, hogy azt hittem, hogy valószínűleg azt hittem, hogy majd újra nő a haja, mint az embereknek, de nem ez történt. Ezekre a babákra én nem igazán emlékszem, de emlékszem, hogy volt legóm, és hogy nagyon sok legóm volt, egy nagy dobozban voltak ezek, és nagyon sok dolgot tudtam építeni ebből a legóból. És persze én nem emlékszem, mert nagyon kicsi voltam, de a szüleim szerint Magyarországon nem sok gyereknek volt legója abban az időben, és ez nagyon menő volt, hogy nekünk van legónk. A legó mellett egy másik játékra is emlékszem, nagyon szerettem kirakózni. A kirakó azt jelenti, hogy van egy nagy kép, és ezt a képet kell kirakni, megcsinálni kicsi darabokból. Tehát vannak a kicsi darabok, és ha ezeket a kicsi darabokat egymás mellé teszem, akkor lesz ez a kép, ez a kirakós, vagyis a puzzle. És én nagyon szerettem kirakózni, és emlékszem, hogy volt egy kép, amin volt egy kisfiú és egy kislány, és karácsonyfát díszítettek. De sajnos elég türelmetlen voltam, amikor gyerek voltam, és emlékszem, hogy volt egy másik kirakósom is, egy másik kép, és sajnos nem sikerült kiraknom ezt a képet, nem sikerült megcsinálnom a képet, és nagyon mérges lettem, és szétszakítottam kicsi darabokra ezt a kirakóst. És persze utána már nem tudtam játszani vele. És most nagyon sajnálom, hogy ezt csináltam, de sajnos, amikor kisgyerek voltam, akkor néha nagyon mérges voltam. Szóval szerettem legózni, szerettem kirakózni, és persze gyakran társas játékoztunk is. De társas játék, amikor van egy tábla, és akkor azon játszunk. Főleg a hugommal, vagy az unokatestvéreimmel társas játékoztam. Egy nagyon népszerű társasjáték volt a gyerekkoromban, az volt a neve, hogy gazdálkodj okosan. A gazdálkodik azt jelenti, hogy ebben a játékban azt jelentette, hogy okosan használod a pénzedet.
Ez okosan gazdálkodik, azt jelenti, hogy okosan használja a pénzét. Na, és a Gazdálkodj okosan című játékban egy házat kellett venni. Tehát pénzt kellett gyűjteni, és akkor tudtál házat venni, és a házba tudtál venni konyhabútort, vagy kanapét, vagy asztalokat és székeket, és akkor pénzt kellett gyűjteni, de néha rossz dolgok is történtek a játékban, természetesen. Például, ha valamelyik mezőre, valamelyik részre léptél a táblán, akkor ott volt, hogy sajnos dohányoztál, fizetned kell a banknak, nem tudom, 1000 forintot, és akkor egy kicsit elveszítettél a pénzedből. És emlékszem arra, hogy nagyon-nagyon sokat játszottunk ezzel a játékkal, és azt gondolom, hogy ez a játék minden családnál megvolt otthon. És lehet, hogy ma is, nem tudom, mert mostanában nagyon népszerűek ezek a retro játékok. A mi családunkban volt még egy népszerű társasjáték, ennek az volt a neve, hogy Balaton RT, és azt hiszem, hogy ez már a 90-es években volt talán, amikor ezzel játszottunk, és hát ez nagyon modern volt, mert itt szállodákat kellett vásárolni, és akkor gondolom az nyert, akinek a legtöbb szállodája volt, nem tudom. Talán egy kicsit hasonlított a Monopolyhoz, de a Monopoly sokáig nem volt Magyarországon, nem volt elérhető. Gondolom, hogy azért, mert ez egy nyugati imperialista játék volt. És az az igazság, hogy nem sokat játszottunk bent a házban. Tehát emlékszem rá, igen, hogy néha társasjátékoztunk, néha legóztunk, néha kirakóztam, de ha visszagondolok a gyerekkoromra, akkor szinte csak olyan emlékem van, hogy kint játszunk az utcán, az erdőben, és gyerekkoromban egy faluban laktam, és abban az időben nagyon csendesek voltak az utcák, nem volt sok autó, és ezért tudtunk az utcán focizni, és én arra emlékszem, hogy egész nap kint voltunk, és fociztunk. A szomszédban lakott az egyik unokatestvérem, aki csak 1 évvel volt idősebb nálam, és olyanok voltunk, mint a testvérek, minden nap együtt voltunk, minden nap tényleg, és nagyon sokat fociztunk. A falu mellett volt, és még mindig van egy erdő, és az erdőben rengeteget játszottunk. Ott is mindig valamilyen stratégiai játékot játszottunk, csapatok voltak, és valamit csináltunk együtt, vagy valamit kerestünk, vagy nagyon gyakran építettünk valamit. Ezt úgy hívtuk, hogy bunki. Bunkit építettünk. A bunki, ez a bunker szóból jön. Igen, tudom, hogy nagyon furcsa, mert most a háborúra gondolok, ha azt hallom, hogy bunker, de amikor gyerek voltam, akkor így hívtuk ezeket a dolgokat, amiket építettünk, hogy bunkit építünk. És kint is építettünk bunkit, és bent is, és emlékszem, hogy egyszer egy olyan nagy bunkit építettünk, hogy az egész gyerekszoba egy bunki volt. Ugye ez úgy nézett ki, hogy voltak ilyen takarók, vagy plédek, ezt így hívják magyarul általában, hogy pléd, takaró, és mondjuk az egyik sarkát az asztalra tettük, és tettünk rá könyvet, úgy stabil volt. A másik sarkát mondjuk a polcra, vagy egy másik asztalra, vagy a székre tettük, és oda is tettünk könyvet. Aztán a harmadik sarkát ide, a negyedik sarkát ide, és akkor ott alatta volt hely, és akkor ez volt a pléd, a takaró volt a tető, ez volt a fejed fölött, és akkor volt egyszer, amikor az egész gyerekszoba egy bunki volt, és 4 vagy 5 takaró volt a tető. Nagyon menő volt. Na, és erre emlékszem,
hogy a gyerekkoromban mindig bunkit építettünk, kint is és bent is. És ez nagyon érdekes, hogy most a kislányom 7 éves, és ők is mindig bunkit építenek. Úgyhogy valószínűleg ez egy ilyen kulturális dolog, vagy nem tudom, de egy nagyon népszerű dolog itt a magyar gyerekek körében, a magyar gyerekek között. És tényleg nem tudom, hogy ez valami kulturális dolog, de, vagy mi, de biztos, hogy ez egy tipikus magyar dolog. Vagy nem. Nem tudom. Írjatok kommentet, mert tényleg kíváncsi vagyok, hogy amikor ti gyerekek voltatok, akkor hol éltetek, melyik országban, és hogy mit csináltatok. Építettetek bunkit, vagy nem? Vagy legóztatok, vagy barbiztatok, milyen játékokat játszottatok gyerekkorotokban. És ezekről a kérdésekről is beszélgetünk az Easy Hungarian Klubban, úgyhogy ha te is szeretnél magyarul beszélgetni, érdekes témákról, akkor gyere te is a klubba, patreon.com/easyhungarian, vagy link a leírásban. Sziasztok!